A régión belüli életminőség javításához a sikeres befektetések is nagymértékben hozzájárultak. Parkosítás és parképítés Rima Brézó körülbelül 9000 euró. Rima Ráhó 51 000 euró, közterületek kezelése és 392 euró a község központjának rendberakása. Meleghegy 53 000 euró, a kultúrház felújítása, műanyag ablakok vásárlása. Szkáros művelődési központ és közterületek felújítása 240 000 euró értékben. Várgede 211 000 euró, kastélyfelújítás. Rimabánya 319 000 euró, a község központjának felújítása. Rimaszombat, Abafalva, az út rekonstrukciója 2,5 millió euró. Lénártfala, a tűzoltóközpont felújítása 250 000 euró. Tornalja, Kazinc Ferenc alapiskola felújítása 1,25 millió euró. Rimaszombat, a tűzoltó állomás felújítása 448 000 euró, folyamatban van. Iván Krasko gimnázium rekonstrukciója 1,26 millió euró. Nagybalog, járdák és közterületek felújítása 430 000 euró. Méhi közterületek felújítása 250 000 euró. Feled, csatorna és szennyvíztisztításra szánt összeg 5,4 millió euró. Klenóc közterület felújítása 933 000 euró.